Sziasztok! Én itt most jelenleg Lipcsében vagyok, mert itt laknak a nagyszüleim, és én amúgy is félig német vagyok. És amúgy ezt a várost mindenkinek nagyon ajánlom, hogyha egyszer el akarnátok jönni, akkor ez jó választás, mert tényleg nagyon jó kis város, tehát tényleg mindenkinek ajánlom. És most jelenleg itt vagyunk egy ilyen étteremben, és majd még mindjárt megmutatom, hogy milyen kaját kaptunk, meg ilyesmi, és igen, még a héten várható talán egy videó, még nem ígérem, de látszik, hogy lesz egy videó, szóval igen, tehát majd mindjárt mutatom. Na sziasztok! Most kaptam kajának. Ez egy ilyen gyrosztál, csak le kell tennem, mert nem tudok így nagyon sokat videózni az étterembe. Szóval igen, csak így gyorsan meg tudtam mutatni a kaját. Na most itt kijöttünk az étteremből, és nagyon finom volt a kaja. Csak nem bírtam az egészet megenni, mert elég nagy adag volt. Meg volt még desszert is, csak ugye, ahogy mondtam, azt nem tudtam ott levideózni, de az ilyen fagy volt, és igen, tehát nagyon finom volt, és nagyon ajánlom, hogy eljöjjetek.